Voltál már úgy, hogy észrevetted, a fejedben egy hang szinte soha nem hallgat el? Reggel, amikor felébredsz, már ott van. Mit fogok ma enni? Hogy fogom beosztani az időmet? És mire elindulsz, ez a hang egyre hangosabb lesz. Miért mondtam azt tegnap? Mi van, ha ma elrontok valamit? Mit fognak gondolni rólam? Ez a hang kitölti a csendet, újra és újra ismétli a történeteit, mintha te magad lennél. De álljunk meg egy pillanatra. Tényleg te vagy ez a hang? Ellen Waits, a 20. század egyik legmélyebb gondolkodója, egy filozófiai csavarral hívta fel erre a figyelmet. Amikor gondolkodsz, valójában nem teremtesz gondolatokat, hanem csak meghallgatod őket. Mintha egy rádióadó folyamatosan sugározna a fejedben. Nem te indítod el, nem te kapcsolod ki. Egyszerűen ott van. Ez a felismerés elsőre szinte felfoghatatlan. Hiszen gyerekkorunktól azt tanultuk, hogy én az vagyok, amit gondolok. De ha így lenne, miért lepnének meg minket időnként a saját gondolataink? Honnan jön egy hirtelen ötlet, ami a semmiből bukkan elő? Vagy egy régi emlék, amit évek óta nem idéztél fel, mégis egyszer csak ott van a fejedben? Az igazság az, hogy a gondolatok nagy része nem tudatos döntés eredménye. Nem te hozod létre őket, hanem egyszerűen felbukkannak. Olyanok, mint a felhők az égen, jönnek, áthaladnak, majd eltűnnek. Ellen Waits arra hívja fel a figyelmet, hogy a belső hang valójában nem egyenlő a valódi éneddel. Ez a hang inkább olyan, mint egy kommentátor, aki folyamatosan narrálja az életed eseményeit. De gondolj bele, ha van benned egy rész, amelyik képes hallgatni és megfigyelni ezt a kommentátort, akkor ki vagy te valójában? A hang, vagy az, aki hallja? A belső hang sokszor a legkeményebb kritikusunk. Lejátsza a hibáinkat, felnagyítja a félelmeinket, és negatív forgatókönyveket gyárt olyan dolgokról, amik talán soha nem is fognak megtörténni. Minél többet hallgatod, annál inkább elhiszed, hogy ezek a történetek valóságosak. De ha egyszer rájössz, hogy ez a hang nem te vagy, akkor minden megváltozik. Elkezded kérdőre vonni. És ez a kérdezés az első lépés a szabadság felé. Honnan jönnek tehát a gondolatok? A tudatalattiból, a társadalmi mintákból, a gyerekkori tapasztalatokból, a félelmekből. Mint egy szuperszámítógép, amely állandóan fut a háttérben. De éppen ezért van hatalmad felette, mert ha megfigyeled, akkor többé nem vagy a rabja. Felmerül a kérdés, ha ez a belső hang gyakran szorongást, félelmet és bizonytalanságot kelt, akkor miért ragaszkodunk hozzá ennyire? Miért hallgatjuk újra és újra? A válasz egyszerű, de fájdalmas, mert identitást ad. Még akkor is, ha ez az identitás tele van önkritikával. Amikor a hang azt mondja, nem vagyok elég jó, sokszor elhisszük, mert illeszkedik ahhoz a történethez, amit évek óta mesélünk magunkról. És ez a történet, bármennyire is fájdalmas, biztonságot ad. Olyan, mint egy régi, kényelmetlen cipő, nyom, szorít, de legalább ismerős. A belső hang tehát nem csak narrátor, hanem a komfortzónánk őre is. Még akkor is kapaszkodunk belé, ha szenvedést okoz, mert félünk az ismeretlentől. Hiszen ha elengednénk, kimaradnánk nélküle. Ez a hang rendkívül ravasz. Nem csak tényeket közöl, hanem történeteket is gyárt. Azt mondja, nem kedvelnek téged. Aztán rögtön hozzáteszi. Látod, azért, mert múltkor is furcsán viselkedtél. Majd újra és újra ismétli, amíg már elhiszed, hogy valóban így van. Ez a mechanizmus egy ördögi kör, a hang megszólal, te reagálsz rá, és ezzel újra megerősíted a hatalmát. Egy ponton túl már észre sem veszed, hogy nem is a valóságot mutatja, hanem csak egy belső, torzított történetet. De mi az ára annak, hogy folyton hallgatunk erre a hangra? Sokkal nagyobb, mint hinnéd. Először is,
elveszítjük az önbizalmunkat. Minden alkalommal, amikor a belső hangra hallgatsz ahelyett, hogy a megérzéseidet követnéd, egy kicsit kevésbé bízol magadban. Ez lassan, szinte észrevétlenül egy önbizalomhiányos spirált indít el. Másodszor, elszalasztjuk a lehetőségeket. Gondolj csak bele, hányszor volt már egy jó ötleted, de mire elindultál volna, a belső hang megszólalt. Mi van, ha kudarc lesz? Mit fognak szólni mások? És te inkább visszaléptél. Így nem is a valóság állított meg, mert azt érezted, ez csak egy illúzió. Harmadszor, a kapcsolatokban is korlátoz. A belső hang azt mondja, nem vagy szerethető. Úgyis elutasítanak. És mire észrevennéd, már el sem indulsz feléjük. Pedig lehet, hogy éppen a másik ember ugyanezekkel a félelmekkel küzdött, és csak arra várt, hogy valaki átlépje a határt. Ez a belső hang tehát nem csak benned él, hanem kihat az életed minden területére, a karrieredre, a párkapcsolataidra, a bátorságodra, sőt még az egészségedre is. Mert a folyamatos belső feszültség lassan testi szinten is megjelenik. Miért hisszük el mégis? Azért, mert a belső hang hihetetlenül meggyőző. Nem úgy szól hozzád, mint egy idegen, hanem mint te magad. Ugyanazt a nyelvet használja. Én vagyok, nekem kell, muszáj megtennem. És éppen ez a trükkje. Úgy tesz, mintha a te hangod lenne, miközben valójában csak egy automatikus működés, mint a szívdobbanás vagy a légzés. Nem te pumpálod tudatosan a szívedet, nem te irányítod a légzésedet, ugyanígy nem te teremted minden gondolatodat sem. Csak jönnek és mennek. A nagy különbség az, hogy a szívdobbanásodat nem tekinted önmagadnak, de a gondolatodat igen. És itt kezdődik a tévedés. Képzeld el, hogy egy folyó partján állsz. A víz folyamatosan áramlik, és elsodorja a faleveleket. Ezek a falevelek a gondolataid. A legtöbben beleugranak a folyóba, és kapaszkodnak a levelekbe. Ez az én gondolatom, ez én vagyok. De mi történik, ha kilépsz a folyóból? Ha kívülről figyeled a gondolatokat, észreveszed, azok csak jönnek és mennek. Nem kell minden egyes gondolatnak a rabjává válnod. Ez a szemléletváltás az első lépés a szabadság felé. A jó hír az, hogy nem kell elnémítanod a belső hangot ahhoz, hogy felszabadulj tőle. Nem kell örökre elűznöd. Elég, ha másképp kezdesz viszonyulni hozzá. Képzeld el, hogy egy forgalmas út mellett ülsz. Az autók jönnek-mennek, de te nem rohansz utánuk. Csak figyeled őket. Ugyanez a helyzet a gondolatokkal. Jönnek, mennek, de nem muszáj beléjük kapaszkodnod. Ez a megfigyelő hozzáállás az első kulcs ahhoz, hogy kiszabadulj a hang befolyása alól. A tudatosság nem azt jelenti, hogy harcolsz a gondolataiddal. Sőt, minél inkább próbálod elnyomni őket, annál hangosabbá válnak. A tudatosság azt jelenti, hogy egyszerűen csak figyeled őket. Amikor felbukkan egy gondolat például, el fogom rontani, akkor ne automatikusan azonosulj vele. Csak vedd észre, érdekes, most a kudarctól való félelem szólalt meg bennem. Ezzel a hozzáállással azonnal távolságot teremtesz magad és a gondolat között. Megfigyelővé válsz, nem résztvevővé. Sokan mégis azt gondolják, hogy a gondolat teljes egészében tudatos folyamat. Te hozod létre, te irányítod. A modern idegtudomány azonban döbbenetes felismeréseket hozott. A gondolatok nagy része nem tudatos döntés eredménye. Az agyad másodpercenként több millió információt dolgoz fel, de ennek csak egy parányi részéről van tudatos élményed. A kutatások szerint a gondolataid és döntéseid jelentős része már akkor megszületik az agyadban, mielőtt te tudatosítanád őket. Benjamin Libet idegtudós kísérleteiben például kimutatták, az agy már több 100 millisekundummal a tudatos döntés előtt felkészül a cselekvésre. Magyarul, mielőtt azt mondanád, hogy én most úgy döntöttem, az agyad már elindította a folyamatot. Ez azt sugallja,
hogy a gondolatok és döntések nem teljesen a tudatos éned szüleményei. De van még egy réteg, amit érdemes megérteni. A gondolatok nagy része nem is belőled fakad, hanem a környezetedből. A család, amelyben felnőttél. A kultúra, amely körülvesz. A társadalmi szabályok, amiket láthatatlanul beléd neveltek. Ha egész gyerekkorodban azt hallottad, hogy a pénz nehéz dolog, akkor a belső hangod felnőttként is ezt fogja ismételni. Ha azt láttad, hogy a kapcsolatok tele vannak harccal és drámával, akkor a fejedben is ilyen történetek születnek. Ezek a gondolatok nem te vagy. Csupán minták, lenyomatok, amiket átvettél. És minél inkább azonosulsz velük, annál jobban elhiszed, hogy a te igazságaid. A belső hang azért olyan erős, mert azt a látszatot kelti, hogy te irányítod. Úgy szól, mintha a te nyelveden beszélne. Én vagyok, én érzem, nekem kell. De gondolj csak bele, ha valóban te irányítanád a gondolataidat, miért választanál gyakran félelmet, kételyt vagy önkritikát? Miért nem inkább békét, örömöt és bátorságot választanál? Ez az ellentmondás bizonyítja, hogy a gondolatok nem teljesen a te irányításod alatt állnak. Ezért a felismerés hatalmas erővel bír, nem vagy köteles elhinni mindent, amit a fejedben hallasz. A gondolatok automatikusak, múló jelenségek, mind a szívverése vagy a légzésed. Nem vagy egyenlő velük. Szállj minden nap néhány percet arra, hogy csendben ülsz, és figyeled a légzésedet. Ha felbukkan egy gondolat, csak engedd el, mint egy falevelet a folyón. Kérdőjelezd meg a hangot. Ha a belső hang kritizál, kérdezd meg, ez igaz? Hasznos? Épít engem, vagy csak visszatart? Már az, hogy megállítod, gyengíti a hatalmát. Írd ki magadból. Naplóírás közben sokszor rájössz, hogy a gondolatok nem annyira félelmetesek, mint amikor csak a fejedben keringenek. Leírva elveszítik az erejük egy részét. Kapcsolódj a jelenhez. De vigyázz, ne keverd össze a sodródással. Figyeld meg a környezeted, a hangokat, illatokat, színeket. A jelen pillanatban a belső hang halkabb lesz, mert nem tud a múlt vagy a jövő történeteivel becsapni. Fordulj együttérzéssel önmagad felé. Amikor észreveszed a negatív gondolatot, ne haragudj magadra miatta. Lásd meg benne a védelmi mechanizmust, a rendszeret csak óvni akar. De te döntöd el, hogy meghallgatod-e, vagy tovább lépsz. Amikor elkezdesz távolságot teremteni a gondolataid és önmagad között, valami csodálatos történik. Felfedezed, hogy a valódi éned nem az a kritikus hang, amely mindig bánt, nem az a félelemmel teli történet, amely visszatart. A valódi éned a megfigyelő jelenlét. Az a csendes tudatosság, amely ítélet nélkül figyel. Ez a nyugalom akkor is ott van, amikor kívül vihar tombol. És ebben a felismerésben hatalmas felszabadulás rejlik, többé nem vagy a saját gondolataid rabja. Te vagy az, aki figyeli őket. És ez az a pillanat, amikor elkezded visszavenni az irányítást az életed fölött. Érdekes módon a tudomány és a spiritualitás ezen a ponton is találkozik. A tudomány azt mondja, a gondolatok automatikus idegi folyamatok, amelyek nagyrészt tudattalanok. A spiritualitás pedig azt mondja, a gondolatok olyanok, mint a felhők az égen, nem te vagy, csak jönnek és mennek. Más szavakkal, két teljesen eltérő út ugyanarra a felismerésre mutat. Te nem azonos vagy a gondolataiddal. Ez csak az elméd egyik funkciója. Mint a szívdobbanás vagy az emésztés történik, de nem vagy egyenlő vele. A belső hang azért olyan erős, mert illúziót teremt. Úgy beszél, mintha te lennél, így könnyen összekevered magaddal. De gondolj bele, ha van egy rész benned, amelyik hallja ezt a hangot, akkor ki az, aki figyel? Ez az igazi fordulat, felfedezni, hogy van egy tudatos jelenlét benned, ami nem azonos a gondolatokkal. A megfigyelő, a csend,
aki mindig ott van a háttérben. Ez a rész az, aki képes látni a gondolatokat anélkül, hogy azonosulna velük. És ez a valódi éned. A belső hang egyik legnagyobb ereje abban rejlik, hogy láthatatlanul működik. Nem kérdezed meg, honnan jön, mert természetesnek veszed. Nem vagy bizalmatlan, mert a saját hangodon szól. De ha közelebbről megnézzük, észrevehetjük, hogy van néhány bevett trükk, amivel újra és újra hatalmat gyakorol felettünk. Első trükk, az ismétlés ereje. A belső hang sokszor ugyanazokat a mondatokat játsza le. Nem vagy elég jó. Ez túl nehéz neked. Úgysem fog sikerülni. Minél többször hallod, annál inkább elhiszed. Ez a pszichológia egyik alaptörvénye, amit sokszor ismételnek, végül igaznak éled meg. Második trükk, a félelem felnagyítása. A belső hang ritkán suttog örömteli lehetőségekről. Sokkal inkább a félelmeket erősíti. Mi lesz, ha kudarcot vallasz? Mi lesz, ha kinevetnek? Ezeket a jövőbeli forgatókönyveket úgy állítja be, mintha már biztosak lennének. Pedig valójában semmi sem történt még. Harmadik trükk, az összehasonlítás. A belső hang folyton másokhoz mér téged. Nézd, neki mennyivel jobban megy. Te miért nem tartasz ott? Ez a trükk arra szolgál, hogy soha ne érezd magad elégnek. És amíg elhiszed, addig mindig lesz valaki, akitől kevesebbnek láthatod magad. Negyedik trükk, a múlt terhe. Újra és újra felidézi a hibáidat, és rád nyomja a felelősséget. Emlékszel, amikor elrontottad? Mintha a múlt mindig jelen lenne. De valójában csak az emlékeid árnyékát ismételgeti. Ötödik trükk, a jövő illúziója. Szeret téged előre vinni egy olyan jövőbe, ami még nem létezik. Szorongást kelt azáltal, hogy elképzelt kudarcokat és problémákat vetít előre. Így sosem tudsz a jelenben maradni. Hogyan szabadulhatsz a trükkök alól? A legfontosabb, tudd, hogy ezek trükkök. Ha felismered, hogy a belső hang ismétel, felnagyít, összehasonlít, vagy a múlt és a jövő rabjává tesz, akkor már megtetted az első lépést a gyógyulás felé. Mert a pillanat, amikor azt mondod, ez nem a valóság, csak a belső hang játéka. Akkor az lesz az a pillanat, amikor az illúzió ereje meggyengül. Ezután jöhetnek a konkrét lépések. Ne állj vitába vele. Ha harcolsz ellene, még több figyelmet szentelsz neki. Figyeld meg, és engedd el. Ne vettesd ki. Ha belül azt mondja, ez túl nehéz neked, válaszold, köszi, de most kipróbálom. A humor hatalmas fegyver az elme túlzott komolyságával szemben. Írd át a narratívát. Amikor egy negatív mondat megszólal, cseréld le. Például, úgysem fog sikerülni helyet mond, minden próbálkozás közelebb visz a sikerhez. Térj vissza a jelenbe. Figyeld meg a környezeted, mit látsz, mit hallasz, mit érzel a testedben. A jelen pillanat mindig erősebb, mint a hang illúziója. A belső hang addig tart fogva, amíg elhiszed, hogy te magad vagy ez a hang. De amikor rájössz, hogy csak egy automatikus folyamat, ami ismétel, felnagyít és illúziókat teremt, akkor hirtelen könnyebbé válik az életed. Azt mondhatnánk, szép gondolat, hogy nem a gondolataink vagyunk, hanem az, aki figyeli őket. De vajon mit mond erről a tudomány? Az utóbbi évtizedek kutatásai döbbenetes eredményeket hoztak. A modern agykutatás kimutatta, hogy amikor meditálsz, vagyis amikor tudatosan figyeled a gondolataidat anélkül, hogy azonosulnál velük, az agyad fizikailag megváltozik. A Harvard Egyetem 2011-es vizsgálata például kimutatta, hogy már napi 20 perc meditáció néhány hét alatt átalakítja az agy szerkezetét. A figyelemért és az önszabályozásért felelős területek megerősödnek, míg az agy azon részei, amelyek a szorongásért felelősek, zsugorodni kezdenek.
Vagyis, ha megtanulsz kilépni a gondolataid körhintájából, akkor biológiailag is nyugodtabbá és erősebbé válsz. A kutatók felfedeztek egy különleges agyi hálózatot, amit úgy hívnak, Default Mode Network, magyarul alapüzemmód hálózat. Ez a hálózat akkor aktív, amikor nem végzünk konkrét feladatot, hanem elkalandozik a figyelmünk. Ilyenkor indul be a belső kommentátor, elemzi a múltat, aggódik a jövőn, és újra meg újra ismétli a történeteit. A gond, ez a hálózat túl aktív a modern emberben. Állandóan beszél, állandóan kommentál. Ezért van az, hogy sokan képtelenek pihenni még akkor is, amikor fizikailag nyugalomban vannak. De itt jön a csavar. Meditáció és tudatos jelenlét gyakorlása közben a kutatók azt figyelték meg, hogy ez a hálózat elcsendesedik. Az emberek, akik rendszeresen gyakorolják a tudatosságot, sokkal kevésbé szenvednek a belső hang zajától. Agyuk szó szerint megtanul kikapcsolni a túlzott narrációból. A pszichológia területén is régóta vizsgálják a belső hang természetét. A kognitív viselkedésterápia egyik alaptétele például, hogy a problémákat nem maga az esemény okozza, hanem az, ahogyan értelmezzük. Vagyis, nem az élet problémái bántanak, hanem a belső hang, ahogyan elmeséli őket neked. Ezért a terápiák során az egyik legfontosabb lépés, hogy megtanuljuk megkérdőjelezni a gondolatokat. Például, ha a belső hang azt mondja, én soha nem leszek elég jó, akkor a terapeuta visszakérdez, ez tény, vagy csak egy történet, amit mesélsz magadnak? És ez a kérdés gyakran mindent megváltoztat. Rájössz, hogy a belső hang valójában nem tényeket közöl, hanem véleményeket. És ezekkel a véleményekkel nem kötelező azonosulnod. Ha mindezt összerakjuk, akkor valami egészen meghökkentő következtetéshez jutunk. A gondolatok nagy része nem tudatos. Az agy automatikusan termeli őket. A belső hang nem a valóság, hanem egy belső kommentátor. A tudomány és a spiritualitás egyaránt azt mondja, nem te vagy a gondolataid. A valódi éned nem az a belső zaj, hanem az a csendes figyelem, amely képes hallgatni. És ez a felismerés mindent megváltoztat, mert ha nem vagy a gondolataid, akkor szabadságod van arra, hogy másképpen élj. Nem kell tovább ugyanazokat a történeteket ismételned. Képes vagy új narratívát írni, egy olyat, ami valóban rólad szól. Lehet, hogy most azt kérdezed, rendben, értem, hogy nem vagyok a gondolataim, de hogyan segít ez nekem hétfőtől péntekig, a hétköznapi élet forgatagában? Képzeld el, hogy kapsz egy új feladatot a munkahelyeden. A belső hang rögtön megszólal, ez túl nehéz lesz. Úgy sem fogod tudni megcsinálni. Ha eddig azonosultál ezzel, talán szorongtál, halogattál, vagy feladtad. De ha megfigyelőként hallgatod, rájössz, ez csak egy automatikus hang. És helyette mondhatod, ez egy lehetőség a fejlődésre. Megpróbálom, és közben tanulok. A kapcsolatainkban is így működik. Amikor összeveszel valakivel, a belső hang sokszor azt mondja, ő mindig ilyen. Nem tisztel téged. De ha tudod, hogy ez csak egy belső történet, akkor képes vagy szünetet tartani, és megkérdezni, valóban így van, vagy csak a dacosságon beszél belőlem? Ez a pillanatnyi tudatosság gyakran megmenti a kapcsolatokat. Amikor valami rossz történik, a hang gyakran így szól, ez rettenetes. Soha nem fogsz túljutni rajta. De ha figyelőként szemléled, képes vagy azt mondani, ez most fájdalmas, de ez is múló jelenség. Nem a végső igazság, csak egy állomás. A gyakorlatban ez azt jelenti, hogy a gondolat és a reakció közé beiktatsz egy szünetet. Ez a szünet a szabadságot tere. Ott születik meg a döntés, elhiszed a belső hangot, vagy kívülről figyeled? Ez a kis szünet apróságnak tűnik, de valójában óriási erő van benne. A pszichológus Viktor Frankl, aki a koncentrációs táborok poklát élte túl, így fogalmazott. A benyomás és a válasz között van egy tér.
Ebben a térben rejlik a szabadságunk és a fejlődésünk ereje. Ez a tér az, amit akkor fedezel fel, amikor rájössz, nem a gondolataid vagy. Ha ezt a szemléletet beengeded a hétköznapjaidba, minden megváltozik. Többé nem tartod magad vissza az automatikus félelmek miatt. Nem veszed készpénznek a belső kritikus hangját. Nem a múlt árnyai és a jövő illúziói irányítanak, hanem a jelen ereje. És ez az igazi életminőség, szabadon élni, tudva, hogy a belső hang nem azonos a valódi éneddel. Te mindig több vagy annál, amit a fejedben hallasz. Most, hogy együtt végigjártuk ezt az utat, talán már te is érzed, nem kell a gondolataid rabjának lenni. A hang a fejedben csak narrátor, egy ismétlődő történetmesélő. De a valódi éned a figyelő csend, a tudatosság, amely mindig szabad. Emlékezz, a gondolatok jönnek-mennek, mint a felhők az égen. De az égbolt maga, a te valódi éned, ami mindig változatlanul ott van. Ha ezt megérted, többé nem a belső kritikus irányít, hanem te magad. És ha velem tartasz a következő videókban, még mélyebbre megyünk. Megnézzük, hogyan születnek a gondolatok a tudatalattiban, és milyen titokzatos erők formálják a döntéseidet anélkül, hogy észrevennéd. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a további tanításokról. Egy kattintás neked, de egy újabb lépés a szabadság felé.